és nehogy fékezz. Most készül a képed, mosolyogj. Megvagy! Úgy látom, a sebességhatárt átlépted, és a gyorshajtás nem egy olcsó dolog. Mondja meg, miért állított meg biztos úr? Figyeltem a kresztáblákra piszkosul, betartottam mindent a szabályokból. Ó nem, hát 21-en mentél 20-as táblánál, sokakat életveszélybe sodortál, búcsúzzál el 30 000 forintottól. Undorító, 21-es távol áll a gyorshajtástól, nem is látszik a tábla attól a fától, elegem van az igazságtalanságból. Undorító, sunyiban a bokor mögül kamerázol, és akkor a büntetésről magyarázol, ezzel a 30 rongyal lenullázol. Sok a duma, nehogy már engem hibáztos törvényszegő féreg. Én csak szolgálok és védek, most kussolj és add már a pénzed. 30 rugó, baby. Nem védeztek senkit, nem jár erre ember, nézd meg. Csak azért vagy itt, hogy a pénzt szed. Rossz indulatú vagy, értsd meg. Rossz indulatot akarsz, megkapod, mit jelent, mindjárt megtudod. Égőkészletet kirakod, mire 3-ig számolok. Hiányzik az egyik égő, megy a bünti, bam bam. Túl halvány a helyzetjelző, megy a bünti, bam bam. Nézd már ide, rég lejárt az első segélykészlet. Ugye nem hited, hogy ezt nem veszem majd észre. Kocsi belsejét teljesen átvizsgáltam végre. 8 aranynál tartunk, messze még a vége. Ez nem lesz így jó, kicsit sok a CO. Hogyha ezt most látnál, sírna DiCaprio. Akkor ez a rendszám megy most a kukába. A kocsidnak annyi mész, te is utána. Csináld, amit mondok, érintsd meg az orrod. Úgy látom, ez nem megy, vannak itt gondok. A jogsidnak is lőttek, ketté is van vágva. Most már gyalogos vagy, húzzál az anyádba, oh yeah. Maga teljesen megőrült, mi a francot képzel? Nem elég, hogy elhúzott pénzzel, többet erővel, mint ésszel. Ez bacsiva volt, baby. Remélem tudod, hogy innen már bilincsben mész el, azonnal torkóra a kézzel, ezt pedig tekerd majd meg gézzel. Undorító. Biztos úr, egy kicsikét még kérem várjon. Azt hiszem, hogy van egy másik megoldásom. Egy deák van a zsebemben, azt önnek szánom. Nagyon jó! Hát miért nem ezzel kezdte? Most már minden rendben, nincsen semmi probléma, nyugodtan menjen. Miért volt ilyen bunkó? Ez olyan elszomorító. Korrupció, becsülés barátom, útjára bocsátom, vigyázzon az úton, remélem meglátom. Mekkora gáz ez az ember, azt előbb még a földön vert el. Undorító.